54. 54. 54. Kupovina. Bevásárlás. Bevásárlás. Želim kupiti poklon. Szeretnék venni egy ajándékot. Szeretnék venni egy ajándékot. Ali ništa previše skupo. De nem túl drágát. De nem túl drágát. Možda ručnu torbicu. Talán egy kézitáskát? Talán egy kézitáskát? Koju boju želite? Milyen színt szeretne? Milyen színt szeretne? Crnu, smeđu ili bijelu? Feketét, barnát vagy fehéret? Feketét, barnát vagy fehéret? Veliku ili malu? Egy nagyot vagy egy kicsit? Egy nagyot vagy egy kicsit? Mogu li vidjeti ovu? Meg szabad ezt néznem? Meg szabad ezt néznem? Je li ona od kože? Bőrből van? Bőrből van? Ili je od umjetnog materijala? Vagy műbőrből van? Vagy műbőrből van? Naravno, od kože. Bőrből természetesen. Bőrből természetesen. To je posebno dobra kvaliteta. Ez egy különösen jó minőségű áru. Ez egy különösen jó minőségű áru. A cijena ručne torbice je stvarno povoljna. És a kézitáska ára valóban nagyon kedvező. És a kézitáska ára valóban nagyon kedvező. Sviđa mi se. Ez tetszik nekem. Ez tetszik nekem. Uzet ću je. Ezt veszem. Ezt veszem. Mogu li je eventualno zamijeniti? Esetleg visszacserélhetem ezt? Esetleg visszacserélhetem ezt? Podrazumijeva se. Magától értetődő. Magától értetődő. Zamotat ćemo je kao poklon. Becsomagoljuk, mint egy ajándék. Becsomagoljuk, mint egy ajándék. Tamo preko je blagajna. A túloldalon van a pénztár. A túloldalon van a pénztár.